Juna Kim sem itt készült, vagy nem is ide készült, hogy itt a második legjobb csoportban fusson, nem ott az élén, ott szeretett volna, de hát láthatjuk, csak a 7. Nem tudni, mi történt vele, ő maga azt mondta, hogy valahogy nem volt biztos a bal lába, és az egyik ugrást követő beugrós forgásnál megbillent, aztán tovább folytatta, aztán volt egy... Azt mondta, hogy életében ilyen nem fordult elő vele, hogy ugráson kívüli elemet ne tudjon teljesíteni. Ebből neki végül is volt egy forgás, a hátrahajlós forgás, a spirál, amit nem tudott, és tulajdonképpen a lépéssor sem volt az igazi olyan, amit tőle elvárható. Úgyhogy nagyon el volt keseredve, de itt ez a mai nap, és meg akarja mutatni, hogy azért nem hiába olimpiai bajnok. Na nézzük. Hogy tudta magát helyre rakni. Tripla Lutz, tripla Tolu. És hát ne felejtsük el, hogy ő a világbajnoki címvédő is. Tripla flip. Ez igen, dupla Axel, dupla Tolu, dupla Rydberger. Axel, tripla Tolu. Hát ez hihetetlen. Elsik a tripla Szalhovban. Lutz. Kinyitott a dupla Axelt. Olyan szépek, lágyak a mozdulatai, hogy az
valami hihetetlen. Anyagerősségben fergeteges gyakorlat, és aztán most így hibázott. Lát, egy olimpiai bajnok is tud hibázni. Ez egyértelmű, ő is csak ember. Minden esetre az biztos, hogy a legelegánsabb mai női műkorcsolyázó. Ez biztos, egyszerűen jól áll neki az, amit csinál, és hát nem tudom, itt ennél a dupla axelnél mi történt, az egyértelműen meggondolta magát a levegőben. A Szálhovnál pedig azt éreztem, hogy előtte nehezítésből ment bele, ilyen élváltásokat csinált, és ott abban az élváltásokban nem volt elég magabiztos, és ugyan bepörgette a Szálhovot, de talán a lendület volt kevés, ami aztán oda vitte volna, hogy teljesen megfordulja a 3 fordulatot. Szerintem javítani fog ehhez a 7. helyhez képest, eséstől és apró bizonytalanságtól függetlenül, de hát nagyon messze van a dobogótól. Azt gondolom, hogy nagyon nagy volt a nyomás rajta az olimpián, arra készült ugye egész évben a tavalyi világbajnokság után egyértelműen. Edzője Brian Orser és mindenki a környezetében a legtöbbet megtette azért, hogy akkor tehermentesítse. Ez csodaszép az elején, ez a tripla lutz, tripla toe loop kombináció, és az nagyon jól is sikerült. Ugye eleve már az olimpiára érkezésekor 300 újságíró várta az első edzésen, szóval az egyik favorit volt, tehát az olimpikonok közül a legjobban fizetett olimpikon egy snowboardos sráccal együtt $8 millió éves keresettel, szóval hihetetlen összegekről beszélünk itt, és népszerűségről, és szerintem az olimpia után nagyon sok felkérése volt neki, aminek biztos részben helytált és elment, részben lemondta, mert hát itt a világbajnokság, és minden áron el akart jönni a világbajnokságra. Talán nem kellett volna, túl rövid volt az idő, vagy azokat lemondani, vagy ide nem eljönni, de én azt gondolom, hát ilyen a sport, nem mindig tökéletes. Megérkezett a Szálhovból, lehetett látni. Szerintem ő be akarta bizonyítani, gyorsan akartam mondani a japán lánynőjét, Asada Maónak, hogy itt is meg tudja verni. És aztán valóban nem bírta ezt a terhet. Hát valóban biztosan, nem bírta. Biztosan, de mert ugye Asada Mao mindig azt mondta, majd visszavágok a világbajnokságon, majd ott megmutatom, hogy én jobb vagyok, és oda akarta tenni magát, hogy itt vagyok, tessék, verjél meg, ha tudsz. Igen. És itt most nem csak ő veri meg, hanem sokan, és nem azért, mert ők annyira ügyesek voltak, hanem mert... Igen, és hát mondom, a rövid programban nem az ugrásai, azok mind jól sikerültek. Egyszerűen köztes részek, ahogy ő is mondta, soha ilyen elő nem fordult még vele, talán mással sem nagyon, hogy ennyire roncson nem is egy ilyen elemet. És hát itt van ez a világ, vagy itt van ez a kűr. 20-assal elmarad egyébként. Hát igen. De hát így is azért hatalmas, hát az döbbenet. Hát talán még a 150 sem hiszem, hogy teljesen elég lett volna minden tökéletes, de mert azért még itt vannak a lányok utána.